Trinus de morte barbari matris. János Pannonius Csirató ének anyjának, Borbálának halálára. Csorba Győző fordítása. Miért jajgassak? Friss gyászomra akadhat egy gyógyír. Ó, de hisz édesanyám halt meg, a könnyem övé. Hát az a nap, keserű nap lesz, míg élek a földön. S bár keserű, mégis megmarad ünnepinek. Virradjon rám messze, parázsló Líbia táján, vagy Lükaónia zord égve nyissa fölém, mert amikor csak pályáján megfordul a gyors év, újjátépi sebem mindig a régi idő. Megrékatnak az emlékek, fölúcsúdik a hálám, sírjánál lerovom, jámbor, a tiszteletem. Gyászom napja, december 10. Te! Figyelj csak, mi tompák lesznek, mi szomorúk jegyeid. Morcabbnak látlak majd, mint a ködülte sötét éjt, még ha sugárfényed foltalanul ragyog is. Bár most sem csillog különös jókedvben az arcod, végtisztességek gyász feketéje színed. Át nem látszó felhő rejti az égi tetőket, lent meg a föld vastag ködbe takarva lapul. Hogy temetésre való az e fajta idő, hát kitagadná. Nem jó, hogyha derűs nap süti a ravatalt. És ez sem a déli esős széljárat hozta fölébünk. Együtt bánkódik bánatommal a lég. Ám te, aki a legfőbb ellenségem vagy, te, december, miért zúdítsz rám, mond, annyi goromba csapást? Ó, te, az év 2x6 kölykéből az utolsó, mennyire gyűlöl a föld, mennyire gyűlöl az ég, hisz te a fény kárára kinyújtod az éjj sötétet, skurtább ívpályán hajtod a naplovait. Renyhe fagyod, szomorúan síngli az összeaszott rög, erdei lomsátrat, réti füvet letarolsz, nem lakomázik a nyáj semmilyenkor a zöld legelőkön, nem csicserész a madár vígan az ág hűvösén. Jaj, botorul vádaskodom én, az idő sose vétkes, hisz csak a föld tengely pörgeti ránk az időt. Csillaghad, rátok nyilván helyesebb haragudnom. Sorsot szabni elénk vagytok az ég tetején, egyformán úrkodtok az életen és a halálon, vagytok az alsóbb lét dolgainak gyökere. Istenek, ártó csillagokat, miért tűztetek az égre? Miért fut a sok bolygó körben a boltozaton? Nélkülük is fölfalja a biztos sír a halandót, és a szegény testből úgy is elillan a lét. Hogyha csupán vesztünkre ragyognak a csillagok, inkább egyszínű, puszta maradt volna az éteri táj. Hasztalanul próbáltok megnyugtatni, barátok, hagyjatok, egyszer még sor kerül erre talán. Friss fájást szókkal nem igen szelídíthet az ember. Új seb a gyógyító kéz elől is menekül. Én pedig úgy érzem, hogy kínom sokkal erősebb, mint sem időmúlás tudna segíteni rajt. És ha egy gyötrődésem helyteleníti akárki, s gyarló asszony szív dolgainak veszi csak, nyilván nincs sejtelme a természet erejéről, s arról, mennyi ilyent tettek a régiek is. Én téged, mert 60-on onnan esett a halálod, lelkem anyám, emiattán ne sirassalak el. Addig hordoztál méhedben magzatot engem, míg 10-szer nem járt körbe az egyhavi hold. Tán a nehéz vajúdás kárt is tesz gyönge hasadban, hogyha Júnó akkor nem siet ágyad elé.
Aztán csöpp fiadat lágyan mellethez emelted, számba erőltetted kedvesen emleidet, folyton ölelgettél, s méghozzá, mintha csak egy-két rejtegetett dajkált édesen, édes öled. Ó, nem irigykedtek, noha másik két fiad is volt, drágábbnak láttál engemet, egymagamat. Jel van a gyermekben, jós képesség az anyákban, vagy késő sarjat több szeretet melegít. Majd amikor már biztos lábbal jártam a földön, s ejteni már tisztán tudta a nyelvem a szót, tüstént ráfogtál tanulékonyt a tudományra, hogy ne fecséreljem otthon napjaimat. És ami hasznot a gyapjú hoz neked és a szövése, tandíként viszi el mind a te kis tanulód. Még csak alig kezdtem kóstolni a szép tudományba, és jól bizonyítottam, hogy mit ígér a jövőm. Bátyád akkor olaszba utaztat. E távoli földön gyűjtsem a tudnivalót, annyi az óhaja csak. Költségén megraktam sorra Velence vidékét, épp 11 évkört járt be eközben a nap. Mennyit vágyhattál-e tömérdek időben utánam? Mennyi öröm, félt és lepte be váltva szíved? Majd, hogy Itália végképp visszaadott a hazámnak, s itt gyermekemberként főpapi szék fogadott, hazámban töltötted öregkorod egyszerű módon, s jobban tetszett, mint bármely egyéb menedék. Egyszer azon fáradtál, hogy kedvemre mivel légy, máskor reszketegen fontad a lemfonalat. Míg nem kezdte a párka utolját sorsfonalodnak, s nem számolta eléd a maradék napokat. Összeszaradt a hírre az árva rokonság, annyi fehér nép, hogy már a szobákba se fért. Sírtak a kislányok, gondjuk nemrég te viselted, s lányok készültek ríva lefogni szemed. Én meg az asszonyos ajjait higgadtan csitítottam, színlelt jókedvel dugva a bánatomat. Hogy gondommal fájdalmad jobban ne növeljem, s látva szorongásom, hogy ne szorongj magad is. Ám te anyám voltál, még most is, e szörnyeteg órán. Édes a sír, mondtad, hisz fiad élve maradt. Már-már fátylasodó szemmel fürkészted az arcom, s hűlő szád folyton súgta, motyogta nevem. Ekkor pillanat, és kisuhant jó lelked a légbe. Dermedt tagjaid ott hagyta az ágy melegén. Miért most mégy el, anyám, amikor jobb sorba jutottál? Ó, hiszen éppen most kellene élned, anyám. Boldognak láthatsz, mert látod fölvirulásom, és minden kényelmet meg tudok adni neked. Gyámhúgaid, kik még nem mentek férjhez idáig, mennyire kívánnák támogató kezedet. Ifjú éveiket kiragyogja be széppel ezentúl. Zsenge szűzességük pásztora, őre ki lesz. Drága anyám, halld meg, milyen emlékművet ígérek. Nem tágas kriptát, nagyszerű műremeket, s nem mauzóleumot, mely tömbjével kimagaslik, sem csúcsos piramist, majdan alázuhanót, ám zsoltárkarokat, tömjént, búgó siratókat, mikben reszketnek megakadva a szók. Gyászmenetet díszöltözetű csapatok vezetik be, templomaik tornyán tiszta harangszava szól, gyertyasorok lángjától csillog rengeteg oltár, s értet sírnak föl szerte a rekviemek. Én magam ünneplő papi köntöst öltve sírodnál, ott mutatok be, anyám, misztikus áldozatot. Bár nincs kétségem, nyilván föl a mennybe jutottál, hogyha a jámborokat várja örök jutalom. Bűntelen éltél, példásan végezted a dolgod, szolgáltál embert,
s félted az égi atyát. Végig hű voltál urad emlékéhez, a sírig. Nem kellett új nász özvegyülése után. Férj nélkül kínlódtál, s 20 meg 3 esetben hozta magányodban földre az őszt, a titán. Meghaltál. Prospera linguis, hoc tibi vivendum tempora mater irat. Vasárnap volt inni, dolgozzon, más, dolgozzon, ő meg csak ulassan.